Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Egy igazi ingyenséget hoztam el nektek. A mellettem található Mangosteen M1P ugyanis, bár kívülről nézve egy amerikai chopperre hajaz, mégis amikor meghúzzuk a gázkart, síri csendben suhaltunk, akár 50-70 kilométeren keresztül. Mert ugyanis ez egy elektromos segédmotoros kerékpár a maga 2000 wattos teljesítményével és 45 km/h végsebességével, erre a kategóriára pedig már nem csak biztosítást kell kötni, hanem jogosítvány is szükséges hozzá, akár AM, akár A, akár B kategóriás, illetve már ilyenkor kell minimum egy sisak, de érdemes legalább valamilyen védőfelszerelést is, védőruházatot viselni, legyen az egy protektoros felső, egy térdvédő vagy éppen kesztyű. A videót az ORFK Országos Balesetmegelőzési Bizottsága támogatta, hogy mindenki hazaérjen. Szóval ebben a videóban megmutatom, hogy milyen összeszerelni egy ilyen járművet, milyen fékrendszerrel, futóművel rendelkezik, mit tud a motor, és mi történik, hogyha unlockoljuk, mert akkor akár 60-nal is száguldozhatunk vele. Egy következő filmben pedig attól függetlenül, hogy ebben a videóban is fogok menni vele egy karikát, megmutatom, hogy milyen vele közlekedni a forgalomban, és mennyit is lehet vele spórolni 100, 1000 vagy akár 10.000 kilométerre vetítve egy robogóval, egy nagy motorral, vagy éppen egy autóval szemben. Most viszont lássuk, hogy mi is ez, mit tud a Mangosteen M1P. Lássuk először, hogy hogyan kell összeszerelni. Egyedül nem könnyű, de nem is lehetetlen feladat, azért kellenek hozzá szerszámok és némi affinitás is, de én azért, amikor már kész voltam nagyjávoli összerakásával, elvittem Máté Gábor barátomhoz, akit bátran ajánlok egyébként bármilyen robogó vagy motor szervizelésére, hiszen azért neki megfelelő speciális szerszámai voltak ehhez. Na de hogy is néz ki a történet? Amikor kivesszük a dobozból, akkor a javarésze ennek a motornak az egyben van. Az első feladat, hogy azért az első kereket be kell rakni az alsó villához, a teleszkóphoz, ami még nem is egy olyan bonyolult történet, viszont utána a féket fölrakni, vagy legalábbis úgy fölrakni a kereket, hogy a fék a helyén marad, na az már azért nem könnyű, rá kell támasztani valamire a motort, és utána lehet ezt az egészet berakni, szétfeszíteni a betéteket, de talán én úgy érzem, hogy könnyebb, hogy levesszük, lecsavarozzuk először a féknyerget, utána berakjuk a kereket, és visszarakjuk a féket, mert így azért egy fokkal könnyebb, de még mindig nem túl egyszerű. Gábor viszont egy pillanat alatt megoldotta a szükséges szerszámokkal. Utána következik, hogy a kormányt is fölhelyezzük a helyére. Lényegében 4 csavar és egy ilyen fém plakett az, ami ide tartja. Jól be lehet állítani, nyilván ennek a megfelelő szögét is megadjuk, azután, hogy ráültünk a motorra, és már is következhet a 2 visszapillantó tükör. A többi része pedig, ahogy mondtam, ennek a motornak ugyanúgy érkezik a dobozban, mint ahogy itt láthatjátok, szóval összességében azért egy olyan fél-egy óra alatt megtörténik mindez, hogyha már az ember nem először szerel, hogyha igen, akkor azért lehet ez 1,5-2 órás folyamat is. Kapunk hozzá 2 darab kulcsot is, illetve 2 távirányítót is, utóbbiakkal lehet a riasztót aktiválni. Bedugjuk a helyére, elfordítjuk, és hát nem történik semmi. Ez annak köszönhető, hogy van itt egy ilyen kis takarólemez, amit szintén a sluszkulccsal el tudunk fordítani, és le tudunk venni, pont azért, hogy ne kelljen bevinni a házba, pláne ne felvinni egy emeletes társasházba ezt a Mangosteen M1P-t, hanem ki tudjuk venni az akkumulátort. Viszont már gyárilag is leoldva találjuk a csatlakozót, szóval először ezt rá kell kapcsolni az akkumulátorra, majd a főbiztosítékot átkapcsolni lényegében on-ra, és onnantól kezdve kap áramot a motor, vagyis onnantól kezdve lehet vele menni. Mivel ez a kis védő takaró burkolat műanyag, és azért könnyen hajlik, illetve kicsit így meg is vetemedik, ezért Gáborral én furattam 2 darab csavart, ami megnehezíti ennek a levételét, viszont stabilan ott tartja, mert egyébként nyekerget, illetve hát nem is állt szépen. Ez egy pici minőségbeli probléma. Más tekintetben viszont nincs gond ezzel az elektromos segédmotoros kerékpárral, nem nyekereg, nem ropog, nincsenek olyan zavaró, zörgő hangok rajta, szóval egy nagyon jó minőségű cuccról van szó, amit, ahogy mondtam, össze lehet egyedül szerelni, de nem árt segítséget kérni hozzá. Hát nem sűrűn lát az ember ilyen járművet, mint a Mangosteen M1P, ami 2,1 méter hosszú és 1545 mm-es tengelytávval rendelkezik, a kormány szélessége pedig 930 mm, magassága a kormánynak 1270 mm, és hogyha valakit az ülés magasság is érdekel, akkor az bizony 660 mm, vagyis alacsony súlyponttal rendelkező Relax Cruiser üléspozícióról van szó, és maga a villaszög pedig 30 fokos, nyújtott klasszikus
chopperes villaállású. A saját tömege pedig ilyen 81 és 92 kg között mozog, nyilván a terhelhetősége az legalább egy 2,5-szer ennyi. Varrat nélküli acélcső bölcső vázzal rendelkezik, merevített középrésszel és kivehető akkumulátorral, a kormány pedig emelt, hátrahajló, épp Hanger Cruiser stílusú acélkormány, méghozzá beépített kábel elvezetéssel. Van két oldalon lábtartónk, illetve a bal oldalon masszív acél oldalstandard is, amire így rá tudjuk billenteni a motort lényegében. Vízálló, szintetikus bőr és nagyon kényelmes az ülés. A kormánykialakítás egyedi, különleges stílust eredményez, először meg kell szokni, utána viszont nagyon élvezetes. Kapunk egy telefontartót, aminek az alján van még USB csatlakozó, hogy tudjuk tölteni így a mobilunkat, és itt vannak a főbb kezelőszervek a világításhoz, a vészvillogóhoz, vagyis az elakadási jelzőhöz, illetve az irányjelzőhöz, mind a két oldalon és elől és hátul is futófényes indexek mutatják, hogy merre megyünk, és itt vannak a féktartályok, ugye DOT3, DOT4 szabványú fékfolyadékról van szó. Amit már említettem, itt kell összeszerelni és felrakni a kormányt, és van két kijelzőnk, az egyik a napi megtett kilométert mutatja, illetve a sebességet, a másik pedig az akkumulátor feszültségét, valamint a töltöttségi szintet, a gyújtás kapcsoló, illetve a sluszkulcsnak a helye pedig szintén itt a kormányrúd alján helyezkedik el. Olyan, mintha itt egy üzemanyagtank lenne, de ez csak egy dizájnelem. Elég nagy itt a rés tátong, ami futurisztikussá egy picit furává teszi, mint hogy beleharapott volna egy cápa. Itt van a hátsó duplarugós felfüggesztés, jól látható, a hátsó fat tire, ami 13, illetve az első kerék, ami 14 szolos, kétkörös hidraulikus fékekkel, majd ezeket mindjárt részletezem, és dupla villás teleszkóppal, illetve hát van még egy lámpánk is, aminek van menetfénye, illetve távolság és tompított fényszóró módja, és van még két normál, nem műanyag, hanem alumínium sárvédőnk is. Hátul ráadásul nem csak rendszámtábla tartunk van, hanem ennek egy ledes világítása is a jogszabályoknak megfelelően. Szóval így néz ki nagyjából külsőleg az M1P, szerintem marha stílusos, különleges, de azért nem mindenkinek fog tetszeni. Az M1P legérdekesebb része minden kétséget kizárólag az első nyújtott chopper geometriájú teleszkópos felfüggesztés, ami 30 fokos dőlésszöggel rendelkezik. Ez meghatározza a dizájnt is önmagában. Dupla hidraulikus teleszkópos villáról van szó, méghozzá olajozott belső rugós csillapítással. Ehhez pedig jár még egy nagyjából 180-220 mm közötti féktárcsa, és hát nyilván azért ez a fékrendszer, illetve ez a felfüggesztés már inkább egy motorhoz közelíti ezt az M1P-t, mintsem akár egy kerékpárhoz, akár egy rollerhez, de hát a hátsó futómű sem egyszerű, és az is eléggé komoly felépítésű. Ugyanis hátul motor agyba integrált hatalmas acél féktárcsák segítik a lassítását ennek a kétkerekűnek, a hátsó felfüggesztés pedig kettős rugós tagos hidraulikus lengéscsillapítás, amit az ülés alatti váznyúlvány és a masszív acél hátsó lengővilla közé helyeztek, és egy progresszív tekersrugós hidraulikus belső folytással bíró felfüggesztésről van szó, ami segít az úthibáknak a csillapításában. Más kérdés, hogy ettől még igencsak keménynek mondanám a futóművét. Ami még mindenképpen izgalmassá teszi a külsőt, a design, az a hátsó kerék, ami 215x40 R13-as, tehát egy fat tire-ről, nagyon széles abroncsról beszélünk. Meg is néztem, hogy körülbelül 30 000 forintba kerül, hogyha esetleg ezt cserélni kell. Az első kerék sem kicsi, hiszen 14 colos, nyilván az már egy általánosabb méret, akár a robogóknál, de talán hátulról néz ki igazán vagányan ez az elektromos segédmotoros kerékpár, előről pedig a chopperes kialakítás teszi magával ragadóvá és figyelemfelkeltővé. A hátsó integrált agymotor, ami sem szí, sem pedig lánchajtással nem rendelkezik, így költséghatékonyabb a fenntartása. Névlegesen 2000 wattos teljesítményre képes, de a csúcs teljesítménye elérheti a 3000-3500 wattot, emellé pedig 124-125 Nm-es nyomaték jár. A gyárilag beállított végsebessége az M1P-nek 45 km/h.
Így AM kategóriás jogosítvány szükséges hozzá, de nyilván B-s jogosítvánnyal is vezethető, viszont nincs szükség rendszámra és műszaki vizsgára. Van viszont egy lehetőség arra, hogy a végsebességet, ha már ilyen erős a motor, akár 60 km/h-ig is kitoljuk, méghozzá úgy, hogy levesszük a gyújtást, behúzzuk a jobb fékkart, csumira lehúzzuk a gázkart, így adjuk rá a gyújtást, továbbra is húzzuk mind a kettőt, és tartjuk így 8-10 másodpercig, majd levesszük a gyújtást, és következőre, amikor indítjuk a motort, akkor már elérhetjük a maximális sebességet. Ellenben úgy már más kategóriába fog esni, szóval közúti forgalomban úgy vehetünk részt, ha van az M1P-n rendszám, van rajta műszaki vizsga, és legalább A1-es jogosítvánnyal rendelkezünk, szóval az a plusz 15 km/h nem biztos, hogy megéri ezt a sok kockázatot, illetve feladatot, de a teljesítménye azért meggyőző. Direkt testkamerát használok, hogy menet közben jobban lássátok, milyen a manőverezhetősége ennek az M1P-nek, illetve milyen az ergonómiája, vezethetősége. Kapunk 2 sluszkulcsot, illetve 2 ilyen távirányítós kulcsot is. Utóbbival le lehet zárni, így ha valaki megmozdítja, akkor azonnal elkezd visítani, tehát egy kicsit és már meg is van a hangja. Nyilván ezt azért ki is tudjuk kapcsolni, emellett pedig itt van a kis gyújtás kapcsoló. Bedugjuk a kulcsot, egyszer elfordítjuk, akkor old a kormányzár, ráülünk, és hát nyilván, ha még egyszer elfordítjuk, akkor gyújtás alá helyezzük a motort, bármennyire is furán hangzik egy elektromos járműnél. Egészen addig nem tudunk elindulni, még a bal oldalon található standardet fel nem hajtjuk, hiszen így lehet utána már működésre bírni ezt a járművet. Nyilván, ahogy mondtam, ki lehet venni az akkumulátort, tehát ott a főbiztosítékot is lényegében aktiválni kell. A bal kezünkhöz esik az irányjelző kapcsoló, illetve a lámpa kapcsoló és a vészvillogó, a jobb kezünknél pedig a lámpát kapcsolatjuk be, valamint a különböző sebességi módok között lehet váltani. Van 1-es, 2-es és 3-as, hát nyilván attól függően, hogy unlockoljuk vagy lonkoljuk, hát 45 km/h a végsebesség. Én azért, mivel jogi végzettség ember vagyok, nem kockáztattam meg, hogy unlockolom, legalábbis nem normális útszakaszon. Forgalomtól elzárt részen viszont kipróbáltam, hogy mennyivel megy, de majd mindjárt erről beszélek is. Hát ugye már itt kapásból nem a legjobb minőségű út az, ami elém tárul, utána viszont már aszfalt következik, és hát ahogy meghúzom a gázkart, azért van ebben a motorban lendület rendesen, és hát persze azért is kell rá jogosítvány, mivel a teljesítménye már ezt egyébként megköveteli, plusz hát azért ismerni kell a kressz szabályokat, bár én ezt, hogy már korábban említettem, minden rollerre, vagy éppen biciklire ülő, álló embernek kötelezővé tenném, hogy ismerje azért az előírásokat. Hát azért, amikor itt a 3-as sebességi fokozatot választjuk, akkor lazán fel tudunk gyorsulni 45 km/h-ra. Ugye maga az M1P is azért egy jó 94 kg-os cumó, és én is körülbelül ilyen testtömegű vagyok, szóval hát ketten együtt már azért majdnem 200 kg-nál tartunk, de azért ez sem kottyan meg ennek. Ugye mindig az az elsődleges kérdés, hogy mennyire kényelmes vezetni egy choppert. Hát amikor látunk ilyen motorosokat, akkor azért kigóvad a szemünk, hogy úristen, ők hogy tudnak a motoron maradni. Azért ahhoz képest ez egy teljesen más üléspozícióval rendelkező jármű, hiszen nem kell azért annyira magasra helyezni a kezeinket, mint ahogy látszik, nagyjából ilyen válmagasságba kerülnek, illetve azért van 2 lábtartónk, amin kényelmesen tudom pihentetni a lábamat, nem kell váltani bal lábbal, nem kell fékezni jobb lábbal. Itt van 2 hidraulikus fékrendszert működtető fékkarunk, és nagyjából ennyi a történet. Rögtön egy ilyen sebességcsökkentő küszöbön átmegyek, és már is látszik tisztán, hogy azért elég kemény a futómű, de nem mondom azt, hogy egyébként ez egy ilyen megugorhatatlan feladat az M1P számára, hiszen azért a kisebb úthibákat egész jól semlegesíti, főleg a hatalmas hátsó ballonkeréknek és a dupla rugós felfüggesztésnek köszönhetően, de ez a dupla villás első futómű is abszolút jó, szóval azért egy picivel lehetne puhább, de így a vezethetősége egy fokkal izgalmasabb, pláne úgy, hogy alapvetően egy 2000 wattos hátsó kerék meghajtású kefe nélküli motorról beszélünk, ami akár 3500-at is tud, tehát fel tudunk vele gyorsulni 45 vagy unlockolva 60 km/h, de ismétlem, hogyha 60-nal megyünk, akkor már nem segédmotoros kerékpár, hanem akkor bizony már kell rá nem csak vezetői engedély, hanem műszaki vizsga, illetve
hát nyilván rendszám is, szóval innentől kell elgondolkodni azon, hogy érdemes-e tényleg unlockolni a végsebességet, avagy sem. Na és akkor hát jön az izgalmasabb rész, hiszen azért itt már főútra is kigurulok, mert ezek a kis 30-as övezeti részek azért még nem terhelik meg túlságosan ezt a járművet, és nyilván mondtam, hogy majd lesz egy hosszabb teszt arról, hogy milyen vezetni a forgalomban, de most jöjjön egy ilyen rövidebb útszakasz, és ameddig itt végre ki tudok gyorsítani, mesélek a 60 voltos és 30 amperóra akkumulátorról, ami kivehető, ezáltal egyrészt cserélhető, másrészt egyszerűbben tölthető, nem csak az alsó portot lehet használni erre. Ez ugye 1,8 kWh-t jelent, ami a gyári adatok szerint akár 90 km-es hatótáv megtételére is képes, de hát ez persze mindig egy olyan dolog, amit így leírnak, de nem feltétlenül fedi a valóságot. Ez jelen esetben azt jelenti, hogy ha azért városban közlekedünk, akkor inkább ilyen 50 és 65-70 km közötti hatótávra számítsunk. Ha viszont nyílgázon megyünk ezzel, akkor ez akár lecsökkenhet nagyjából ilyen 40-45 kilométerre, de hát ez persze mindig függ a domborzati viszonyoktól, a végsebességünktől, nem utolsó sorban pedig, hogy mennyire húzzuk állandóan neki. Én úgy gondolom, hogy ezt a 40 kilométert el lehet vele érni, így pedig aztán, mivel hogyha otthon fel tudjuk tölteni az akkumulátort, akkor körülbelül ez 70 forintba kerül, hogyha pedig piaci áron töltünk, akkor 130 forintba, ergo 6-800 ezer forint. Igen. És olyan nagyjából 60 km a hatótáv, és akár 60-nal tud menni. Ilyen chopper, de nagyon élvezetes. Én nekem van nagy motorom, és azután ez annyira jó. Kis kellemes. Megy. Viszlát? Na hát ugye, amikor még a buszvezetők is érdeklődnek, hogy mégis mi a helyzet, és milyen jó stílusú járművel közlekedek. Na hát így vagy úgy, ugye tényleg azért ez a 130, hogyha felszorozzuk egy akár kettővel, mert csak 50 kilométerrel számolunk, akkor 300 forintba fog kerülni 100 kilométer, ami azért nagyon komolyan költséghatékony, és hát azért oda tudunk érni 45-tel is szinte bárhova. Nem azt mondom, hogy az üldöjön a Könyves Kálmánon, vagy akár Szegeden a Nagykörúton is nagyon jó dolog a 45, mert simán letolnak, főleg ilyen 70-es tábláknál, de sok helyzetben azért ez egy nagyon költséghatékony megoldás, főleg úgy, hogy nincsen olajcsere, nincsen hűtőfolyadék, és sem szíj, sem pedig láncserével nem kell foglalkozni, karburátort sem kell tisztítani. Itt a pár kopó dolog, amire figyelni kell, az a fékfolyadék, a gumi, illetve a fékek, de hát ezzel szerintem annyit nem fogunk menni, hogy ezt túl gyakran kelljen majd cserélgetni. Szóval, hát ilyen ez a Cumo, igazából szerintem nem Magyarországon fog elterjedni, pedig van benne potenciál rendesen. De egy következő videóban pedig mesélek azért bővebben arról, hogy milyen is vezetni, milyen a futómű kényelme, a fékezése, most pedig ez maradjon meg egy ilyen első nyomásos videónak, és lássuk, hogy mennyibe is kerül a Mangosteen M1P. Szóval mennyibe kerül a Mangosteen M1P? A hivatalos weboldalról rendelve, vám és egyéb költségek nélkül ingyenes szállítással 1799 euróba fáj, ami jelenlegi árfolyamon ilyen 680 ezer forintot jelent. Na már most nyilván vannak konkurensei is. Nehéz azért ettől függetlenül bekategorizálni, hiszen az elektromos robogókkal szemben más az életérzés, legyen az a NIO, a Super Szoco vagy éppen a Zetec, de City Szoco is van, meg még pár konkurense, viszont azokhoz viszonyítva is azért kicsit más a kiállása. Ennyi pénzért tehát egy olyan elektromos segédmotoros kerékpárt, choppert kapunk, ami elmegy valósan akár 40-50 és 70 km közötti hatótávot, unlockolható, de akkor már rendszám és minden egyéb módosítás szükséges, szóval inkább beszéljünk arról, hogy 45-tel is tud menni, és nem utolsó sorban baromi kényelmes, nagyon menő és nagyon figyelemfelkeltő. Mindamellett viszont tudom, hogy Magyarországon ennek nem lesz nagy piaca, és nem is azért mutatom be, hogy majd ezressével vásárolják az itthoni felhasználók, de legalább képet kap mindenki arról, hogy vannak ilyen alternatívák is, amelyekkel tényleg sokkal olcsóbban meg lehet tenni 100 kilométert, mint akár mondjuk egy robogóval, motorral vagy autóval. Mindamellett viszont nem kell saját magunknak hajtani, tehát egy kicsit kényelmesebben is lehet vele közlekedni, de közúton, szóval ismét fölhívnám a figyelmet mindenkinek arra, hogy kell védőruházat,
sisak, illetve jogosítvány, valamint biztosítás is rá. Na mit gondoltok? Megéri egy ilyet vásárolni, vagy igazából ez egy túl drága játék, és a gazdagoknak való? Tetszik? Nem tetszik? Írjatok meg mindenképpen kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, és jövök még egy olyan videóval is, amiben elmesélem, milyen érzés vele a forgalomban részt venni, és valóban mennyit lehet spórolni vele, mennyibe kerül 100 vagy akár 1000, 10.000 kilométer. Köszönöm a figyelmet, szép napot, sziasztok! A videót az ORFK Országos Balesetmegelőzési Bizottsága támogatta, hogy mindenki hazaérjen.